Na, hölgyeim és uraim, jön ez a rohadt marha ezzel a kibaszott nagy fossal. Oroszország hangja. Hoppá, néha kicsit dobálja még, nem érzi a srác. El nem hinném, hogy ezek gyártottak MiG-29-es, bazd meg. Ja, nagyon fölmegy a fordulatszám, akkor fölgyullad a lámpa, meg ilyenek. Most például ég a lámpa. Hangja? Botrányosan szar. Aha. Az erőműről. Meg kigyön a füst, meg az olaj. Van egy kis olaj. Már folyik. Jó van, csöpög. Úgy. Ömlik az olaj. Ott is. Ott. Hát igen, az ilyen kis olajszivárgás. Nem baj, majd hidegben jó lesz, mert ezt tundrára tervezték. Pont világít. Igen. Macskák se félnek. Ömlik az olaj. Na vihet is nagy szervízre. A váltóolaj. Mész még vele? Nem, mert széthullik. Majd idővel, álljál be a dokba. Rögtön itt lesz Japán is. Ne, ez Japán. Kérem szépen. A Riga csapat beállt a dokba. Készülnek a versenyre, 200-at lefaragtak a múltkori pályarekordból. Mérnök és egyben pilóta. Oh.